Üdvözlök mindenkit, üdv néktek, dicső lovagjaim! Hellóztok itt újra Dreamwolf, illetve Gábor itt van velem. Sziasztok! Üdvözlöm a Dreamwolf nézőit! Kis fazmofóbia streammel folytatjuk a mai napot, utána pedig majd feltehetően lesz majd röpö RP stream is. Yes, of course! Cassidy? Cassidy Novák újra dolgozik, újra mozogni fog. Na, ettől féltem. Mire? Megint a Cassidy nyomozó. Ja, Hát, nem, amúgy csak viccelek. megteszi a próba vizsgáját. Szia, nagyra. Ért. Aha. Hú, de geci szokatlan ez billentyűzete. Mekkora karácsonyfa? Mi a karácsony event? Jaj. Pillanat. Majd látni kéne a táblám. Azt hiszem. Szóval egy... Jaj. Mi ez? Téli tréfája, pontszerzés. Ó. Te events. Változnak a panel és változik. Minden nap több helyszínt érint az esemény, amelyiket egy matrica jelez a szerződés táblán. Vizsgáld meg őket, hogy eseménypontokat szerezz. Érintett helyszíneken az eseményekhez kapcsolódó időjárás, szellemek és inaktív tárgyak jelennek meg. Minél nagyobb a helyszín, annál több eseményhez tartozó tárgy jelenhet meg. Wow! A pontszerzés. Azonosítsd a szellemet, lép kapcsolatot az esemény tárgyaival, és teljesítsd az opcionális célokat a pontszerzésekhez. A magasabb nehézségi szinteken teljesített célok pontszorzót adnak, de ha meghalsz a szorzó és a szellemek azonosításával járó pontok elvesznek. Ó, bazd meg! Szóval nem hallhatunk meg, bazd meg. Ó, Isten! De fos egy event van, bazd meg! De szar! Igen. Közben sziasztok, srácok! Itt van Gibor Stream. Egy Azmo napot fogunk ma tartani, persze, és itt van velem Dreamwolf, azaz Wolfi. Hejó, üdvözlehelletem Gábor nézői, ilyából. Pakoljak egyébként? Hallanak, persze már indítottam a live-ot. Na, akkor. Be is pakolt, jó van. Akkor nézzük meg ezt a challenge-et, erre kíváncsi vagyok. Mondom, van külön ilyen üzéje. Haladóra állítottam. Kész vagyok. De amúgy mi? Várjál. Ideges. Igen. Ja. Épp akartam kérdezni, mondom, hogy neked a gyakornok, mondtam. Oh. Na ne. Ez mi? Ez az új kártya? I guess so. Játékkatona. Basszus, nekem még nincs meg. De nekem miért van meg? Hát nem, én nem tudom, tehát... Na mindegy. Na, akkor induljon. Ja, akkor vagyunk ezzel. Maradunk ezzel. Jó, mehet? Mehet. Ja. Na. A legendás tengervó. Ja. Na. Chasing sometime. Some. Áram, szam, guli, Na. szam. Jézus. Készíts egy fényképet bármely sikeres EMF leolvasásról. Érzékelni kell a szellemet, mozgásérzékel, a csapatod át kell érni egy paranormális eseményt. Egyedül lévő embernek válaszol, és Jen Everly hölgyemény számolhatunk. Jó, fejlámpa. Szóval nincsen kurzorom. Miért nincsen kurzorom? Jó. Megiszem a könyvet is. Na. Nem látom a kurzoromat, mi a fasz? Az mi? Mi a kurzor? Ez a kis pöttya. Ez éden. Értem.
Ezek Ó, MF. nézd már, kívánságlista. Nem rossz. Köszönöm Gábor Nova Csics a lájkot. Hapci. Aha, megvan a hely. Milyen kívánsági? Raymond Carter. Jack... Ezek mik? Ilyen izék. De miért se Gyere, tényleg? megvan a hely. Megvan a hely. Jó, oké. Csak baszakszik a Itt. játékom. Ja. Hopp. Semmi hangja nincs a játéknak. Ja. Itt van bent. Itt ezt a kis szekrény nyitottak. Bassz meg. Aha. 3-as. 5-ös. Jó. Csinálok egy képet róla. Ezt a kis ajtót nyitottak ki. Hogy kell? Ja, jó. Hármas. Dobálózik nagyon. Aktív szellem. Mindjárt beszélek vele. Jó. Van spirit. És ide hallottam. Bazd meg. Ott volt a doc is van. De már nincsen izé. Mi? Mi hiányzik innen? Minden Hogy bizonyíték? Hát itt vannak. Ez is más lett. Amúgy. Bazd meg. Van szellemírás is. Oké. Ez egy Deogen. Oh. Ez egy Deogen. Ez gyors volt. Viszont nem aktívkodott nagyon. Nem baj. Na, megvan a ZMF-ről ki. Nagyon jó. Mozgásérzékelő. Viszek. Rossz te is. Jó. Paranormális eseményt kell átélni. És ezzel a... Hova tegyem? És ezeket a izéket egyébként... Bele a zsákba kell. Ezeket a csillagokat? Persze. Azok is mehetnek. Oké. Én szerintem. Na. Várjál. G-vel dobod el. Basz! Megijedtem. Ez mi? Ah! Egy szén. Hát csak egy szén, nyugodj. És akkor ennyi? Nem, még vannak... Jaj, már hogy ez egyet kellett volna. What the fuck is that? Haló? Valami van az izémben a képernyőmmel, bazd meg. És most kaptunk egy szenet. Ja, csak azt nem tudom, mire jó. Hopp, itt a csont. Nem tudom, de itt van egy szaros. Tárgyat. Szarosok. Óember. Valami? Lehet azt is be lehet dobni, szerintem ezében. Ott elátkozott tárgy is, megvan a Monkey Pose. Fa. És akkor dobálok, akkor bele. Mit? Ezeket. Rudolf a rénszarvas. Hol? Ne fordulj meg! Oda néz! Egy Krampus, te! Na jó, én mentem minden. De már nem jó. Már Mi? lett baszva. Mindegy. És megvan a szellemről is a kép. Jó, menjünk. Menjünk innen. Jó? És megvan mind a 3 feladat. Kurva jó. Mehetünk, szevasz! Hoppá!
Ja. Jelölted a... Daugent? Ja. Jó. Diogen. Diogen. És én bazán Na. idegetnek Discordon közben. Én is nézem közben, hogy... Ismerősjelzés. Jó, király, Daugent. Aha. Hm? Most te válasz nyugodtan. Hát én választottam, úgyhogy te jössz. Ja, jó. Ami, mondjuk a Maple, az biztos, hogy kurva sok activity lesz a tippelhetnék. Én azt mondom, legyen a... Willow. Willow Street? Mhm. Jó. Hát akkor legyen ez. Mi? Profi? Profi, persze. Hát. Profi? Miért profi vagy? Mert én nem. Aha, hát már te is az vagy. Én miért? Hát mert mióta játszom már te is ebben, hát. Egy éve. Nehogy már kimaradj ebből a buliból, figyelj, hát. Ja, és srácok, reménykedjük benne abban, hogy most Dreamwolf lesz az, akit elkap a szellem. Halló, köszönöm a követőket, köszönöm a lájkokat. Persze, meg a faszodat. Nem baj, elátkozdok szívesen. Jó, Nekem hozza a szellemet, 25% a józansági szint, illetve 2 a paranormális hang. Nem tudjuk, és Gary West. És Geci Jó. sötét a játék. Hát mivel tél van, és ez a téli event. Szobla. Ja. Na várjál, akkor nézzünk egy listát. Jaj. Egy csillag. Ez mi? Hozzunk egy Nézd már. csillagot. Nézd már, mi van itt, egy dobozka. Várjál, megpróbál. Bazd meg! Ez most a rász hozta rá. Itt is van. Itt is van. Ja ne, azt ne is. Vigyázz be! Az ilyenektől megijedek, nem tudom miért. Kellene Mindegy. nekem. Ó, Manó. Hol? Ilyen manók vannak. Mini manó. Amúgy tarotkártya volt a elátkozott tárgy egyébként. Hol? Az asztalon. Csillag. Csillag. Meg. Oké. Jó. K2 darab. Mi a szén? Már megnézzem, hogy... Csont? A csontocska. Itt a csont. Hol? Kék szoba. Oké. Egy diótörő. Ja. Kéne nekem olyan szénszerű valami. Szénszerű. Hát ilyen kis pötyfasz. Ja. Ja. Na. Szarvasok. Ja, itt a kék szoba, jó. Viszont ide Majd mely kék szoba. kidobálok itt mindent. Ja. Mi? 5, 9, Kell még egy. Király? Meg van. Még van még. 6, 4. Aztán, de hogyha eltaláljuk rendesen a sorrendeket, akkor szerintem akkor lesz jó. Amit te csinálod, én addig megkeresem a szellem helyét. Jó, keresd. Akkor elvileg kell vele.
ezt nem Ahol az. dobálózik. Várj, és akkor az mi a fasz? Melyik? Ó. Oh. De hogy ezt így fel lehet kapni. Egy pénztárca lenne, hogy mi a faszom lenne? Hozni kell még 2 ilyen szenet. Hú, de gecire idegesítő, hogy ilyen geci sötét van. Hát... Ez a játék ilyen. Pedig maximum van a játéknak a fényereje, bazd meg. Hm. Itt lesz lent. Mínusz. Van fagy. Hasza. Fagyos hőmérséklet. Ja, beszélek is vele. Jaj. Ó, te. Na, mindjárt. És akkor kell még nekünk... De mi a faszom az? De az mi? Ez akar lenni ilyen? Ez kell nekem. Ez mi? Hol van? Basz! Mi van? Tippelhetsz, hogy mi történt? Meghaltál. Meg. Lent a pincébe kapott el a troll. És eddig még nincs semmi még a fagyoson kívül. Ez lenne az. Menjünk ebből. 2. Ha? Buk. Most kidobott valamit. Óha! Hmm. 2 Keresd. Ja. Ha. Sem. Akkor így Gébor. Hát tudod, ez Ja. a rossz átkodér volt. Mi? Mert azt mondtad, hogy reméled, hogy meghal. Az Úgy, jó. de igen, mi? Az jó. Beszélt Spirit Boxba? Nem beszélt velem. Közben nézem, hogy van-e Hunt. Huntól? Érzékelem. Aha, és ki is crasheltem. Ez király. Mi? Majdnem. Azt mondtam, hogy crasheltem, de nem. Ja. Huntol még? Most egyesen van az activity. Na, mi a helyzet, srácok, itt a chatem?
Hm. Ja, jövök. Hm? Akkor nézzük. Hm. Tippeljük. Na Hm? itt vagyok. Jó. Mehetünk? Tippelek. Nem tudom mit. Én se. Én azt mondom, hogy... Démon. Azt mondom a Hantu. Szép új lenyomat lehetett volna. Még egyszer. Ja. Hát egy fagyós volt legalább. Onni. Azt nem. Onnyi. Nem tudom, hogy, de jó. Legyen. Ha, ezt nem mondtam volna annak. Hát nem. Ez Onni. Ez... Na jó, vissza ide. Aha. Vissza a tengerútba. Neked nincs meg az izé. Nincs. Azért akarom megcsinálni ezt az De eventet, nekem hogy nincs meg az, ami neked van. ez a kártya. Hát de miért nincs? Nem tudom. Ja, de van. Jó. Oké. Megijesztett ez a Kö- fos. Csak körbe kell nézni. Nem csak gyász ez a játék. Áj. Ne halljak, mert pénisszel rúglak. Ja, csak szívom a véret, tudom. Mhm. Hogy édez a törődés, tehát hogy igen. Na, 3 egyedi videó, 25% meg hangrögzítő. Larry Johnson. na. Jó. Csak felveszem. Megcsináljuk most is azért? A ventet? Mit? Mi volt? Megcsináljuk most is a listát? Ezt még nem csináltam meg. Na. Mert hát nem hiszem el. Ez nem kell. Mindig megérdek ezektől a... Csillag sem kell. Mi van itt? Ó, Ja, ott van benne, hogy... szín. Hol van a papír? Itt nálam. Ott itt. Csak amik kellenek. Ugye? Hát kell nekünk 2 darab baba, Igen. egy a vizére, kell egy fa, kell 3 darab rút, kell még 2 darab ilyen szén, úgyhogy a fürdőszobából hoz ki őt. Ja, szeret. Ja. Na, valaki ember. Meg kell a 3 darab kő, és ennyi. Jó. Jó. Fa kell? Kell. Azt visz. Találok ilyen Akkor babákat. Akkor fát vittem. Nyalóka. Nyalóka nem. Ja, itt a kell. fa. Itt a A karácsonyfa. karácsonyfát azt ne vigyed, mert az nálam van. Ja. Itt vannak ezek a babák. Ja, jó. Abból vinnék 2, ha tudnék. Az bent van itt, nézd. Itt vannak Akkor hozok még egy. felsorolkoztatva. Ez a katonai. Katonai baba. Oké, mit csináltál? Hát bedobtam a izét.
játékbabát. És x-elte az egyiket, nagyon jó. Egy szép. Megint elbasztad. Istenem. Mit? Mit basztam el? A fasz, hogy basz meg. Ki van húzva az egyik izé? Mi? A segget Hát az van egyik kihúzva. név. Nézd már meg a... Igen, de ha Ki van megnézed... kupálva? Vagy akkor nem tudom, hogy... Nézd, de akkor Igen. mi a fasz? Akkor volt még egy ilyen fajta baba. Van még egy szerintem. Szarvasok. Hóember fasz. Várja, visszagom még egy olyat. Ó, bazd meg, és volt tényleg még egy másik féle baba. Kurva anyját. Melyik? A hóember? Nem hóember. Ez a manófasz. Itt a csonta. Az éjszobába, kis szobába. A manó. Garázsnál lévő. Te kapcsoltad fel a... Igen. Fasz. Várja, most hova tettem el cuccokat? Itt elmegfazik. Kettős elmef, jó. Ja, itt vannak. Valamára itt lesz egyébként. Mindjárt leteszem a... Melyiket? Marsupilama. Gábor, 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 Gábor. Mondjad. Mondd ki. Mondd ki. Pálfász! Cigány! Mit? Fényképezzem le az UV-t, gondolom. Aha, reméljük, hogy ebben a szobában van, és nem basszik el. Hát... Itt jelzett a Reménykedjünk. De miért nem az UV? Ja, jó, megkérdeztem. Mindegy, semmi. Belül van az UV-val? Nem, az UV az EMF-fel. Lehet nem is itt van. Oh! Oh! Itt volt a hátunk mögött? Szóval nem lépett bele a showba. Akkor az valahol kint van. De hol? Nem tudom. Kettős. Majd hozom a hőmérőt. Aha. Itt van kint. Valahol. Jó szórakozást. Te most bent hagytál? Ez egy gyere már mit? Az? Meghaltál, fogadjuk. Nem haltam meg. Megfogsz. Hogyan? Most haltam meg. Szia, Mona. Most haltam meg, köszi szépen. Szia, Szani, köszi a követést. Dick. Ezt nem hiszem el. Fogadjunk, hogy te csináltál valamit. Nem csinálta semmit, azt sem tudom, mi az átkozottál. Aha. Tényleg nem tudom, mi az átkozottál. Jó. Most az egyszer elhiszem. Elnézést. Köszi a lájkokat. Nincsen ultra baja. Most már veszem, hogy Sanity-t. Ma vettem be. Jaj.
meg majd Sonaxot fogok bevenni. Active killing. Köszönöm a megosztást. Acting killing. Thank you so much. Nem! Kacsifasz. Milyen helyzet? Srácok? Vagy vagytok? Antol, Az Antol. hogy? Jó, Diogen. Na, én nem jelöltem semmit. Jó? Spirited. De most végre Eltaláltam. Hihi. mit? Diogen. Na nézd meg. A srácok egyébként, szóljatok egyébként, kihúzom azt a kurva képernyőt, mert nem látok lófas. Milyen képernyőt? Már nem látják a teljes képernyőt, csak az itt. Ja. Na srácok, megnyertem, mert ti eltaláltam a Diogen, mivel volt Speedbox. És nem vette fel a Gábor a shotot, úgyhogy meg kell azért Hát mert nem tudtam. Hát mert ezt a izét kellett, ezt a... Mi ez? Azt is elbasztam. Igazság. Hát most az egyszer. Na. De viszont nekem meg volt most a mai nap, mert végre téged is elkapott. Jaj. Ez a nap is Nem egy. baj, mert meghoztam egy többször is. Na. Nézzük, hogy mik a... Na, gyertya, 3 videó, akadályozás feszülettel és Justin West. Kinek válaszol? Senkinek. Jó. Nem, amúgy nem. Köszi Nati a lájkokat. Köszönöm. Ugye de szokott Hoztam minden? Én hoztam be, jó. Fejlámpát nem néztem. tahókártya. Tahókártya. Lehet, hogy Ouija voodoo board. Jaj. Ouija, mi? Aha. Gyere ki. Jó. Jövök. Na. Ó, most kéne valami fasz a kezembe, bazzeg, mert nem tudom megnyomni. Szia Nati! Hello. Sziasztok srácok! Ri, right, st, sto, Szia Szani! store, rice storage. Hol a faszomban van a rice storage? Hol a picsámban van rice a storage. rice storage? Right Ja, storage. Klári! Szia Klári! Bocsi! Hát, mit mondtál helyére? Right storage az nem tudom melyik. Adok neked egy ilyen mikrofonos hozt, ezt meg beledobom, ha már kihoztam. Ja. Én nem megkeresem a csontot. Az elkozott tárgyat. Elátkozott tárgy, az ott volt a pofád előtt. Hol? Istenem. Ja! Jó van. Ha már visszajössz, vigyed. Jó van. Ott van az- Fáradt vagyok, jó? És nem viszik, Istenem. Buzi vagy Gábor? Hát jó van, hát... Még nem keltem föl, jó? Na. Reggel XY óta? Gratulálok. Igen. Ja, várjál, Rice Storage, ez nem lent van a pinyóba? Lehet nem tudni. Rice Storage, put here. I guess so.
3,4. Ment a pincér? Uh-huh. Jó. Lehet ott lesz a csontva. Antól. Ezt nem hiszem el. Megint elkapod? Bemegyek és egyből lehántol, bassz meg. Hát igen. Komolyan mondom, a pofám leszakad. Ha meghaltál, mi? Meg. Mondjátok meg, srácok, mondjátok meg, hogy miért. Mert Gábor a fizet szia a szellemnek. Igen. Rájsztori Meg csak egy mozdom a szellemeket, vagy már nem tudom, de... Mondjuk hát készenítivel, hát nem csodálom, hogy ránk rántol. Istenem. Ma majdnem mondta, hogy feleslegesen veszek a gyógyszert. De jó van. Nem, hát... Majd meghalljunk. Hát szedheted nyugodtan a szenit. Tudod, max meghalok. Ja. A nap csúcspontja lenne. Gondolom. De amúgy neked lehet az is, mert le a szenitid, mert használtad a áblát. De én meg nem. Mi volt nálad? Spirit box, ennyi. Spirit volt nálam, a könyv, meg a fotogén. An elderly victim. Jó, beszél, nem ír. A pofába. Volt Spirit? Spirit box, nem ír. Pofámba dobta a könyvet. Ja. Bár nem hiszem, hogy dehogyam. Mm. Mi ez a Diane? Ez mi? Diane? Van új szellem? Diane. Persze. Obambo, Galu, Diane. Ó, Ez a geci, hátul. új szellemek vannak, bazd meg, hát mit sem mondta. Ugye? Az a baj, nem látok sem docot, sem izgit. Sem szellemgömböt. Ja, vittél be az kamerát? Pozitív. Ja. Viszont azt tudom, hogy nem fog írni. Az a baj, ez a Dajon, ez nem tudom. Ez melyiknek a szellem helyére jött? Én nem tudom. Meg az Obambo. Hey, Mambo. Hey Mambo, Mambo, hey Mambo. Ja? Mi? Kapcsolni közben valami zenét, akkor nem tudom látni, izélne a TikTok. Amúgy az a vicc, hogy egyébként, ahogy észleltem, nem bassza le a TikTok streameket egyébként. Ja. Mert láttam már pár TikTokos, hogy kurvára megy a TikTok zenébe, vagy TikTokba a zene, és nem bassza meg őket. Értem. Csak meg akkor nyomok én is egy jó közben. Halkan fog szólni, de jó lesz. Na, viszont én kihúzom a TOC projektort, illetve a szellemgömböt. Galu. Az milyen ez a Galu? Galu. A démon egy másik formája, a Galu emlékeztet arra, hogy a halál mindenkiért eljön. Jaj, de jó! De kurva jó! Ha! A védő felszerelés használja, addig provokálja a szellemet, amíg hatástalanná nem válik. Viszont ezt én kihúznám, mivel hogy nem égett el a keresztet, mikor benn voltam. A védőfelszerelés, alias gondolom
Mm, az. Gyertya. Ó, de várjál, akkor hoznom kéne izét. Akkor fosztomat a gyertyába. Meg fogok halni. Nem baj. De ez a gallup, az meg az olyan fura, hogy ilyen szellem is létezik már. Bezzeg a kurva futásom nem javított. Tényleg már bekerültek az új kinézetek a skinekre? Szerintem be. Meg kéne nézni őket. Ott az új lenyomat. Akkor van UV. Akkor pedig Spirit Box és UV. És nincs fagy. Nincs. Akkor ez vagy Galu, Phantom, Kopogó vagy Mimik. Jó. Ultraibaja. Szerintem ez a Galu lesz, mert nem volt fagyos hőmérséklet, 3 fok. Úgyhogy szerintem ez a Galu. Jó, jelöltem. Gondolom EMF lenne, ha lenne bent. Van Igen. bent EMF. De mivel nem volt MF? De volt bent EMF pedig. Valakinél volt, csak nem vitte le. Az lehet én voltam, nem baj. Hát, Na jó van. hát te voltál az. Nem mindegy. Papa. Már itt vagyok a kocsiba. Mi? Itt vagyok a csiba. Itt vagyok a kocsiba. Jó van. Kíváncsiak. Phantom! Hát a faszomat Aztán kiszabja. neked Galu. Galu geci. A faszomat. Ó, Isten faszára húzza rá. Köszi a lájkokat. Nem szívesen. Ja. Legyek már geci egy kicsit. Ja. Így is hiányot Én is vagy. szoktam lenni. Ja. Kövessétek be Dreamwolfot, játszik ilyen horror játékokkal is, tehát igen. Igen. Squiddy dop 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 dop. Yes. Anya, ha iszét akarom megnézni, hogy... Hogy állok a izékkel. Nem így kell. Csak be... Na, Tényleg elfelejtettem Discordra beküldeni. na, már nem sok kéne nekem az egyikből. Na, itt vagyok. Na. Itt vagy? Mindjárt Ja, indíthatod. jó. Jó. Jó, van, azt hittem eltűntél. Szia Capybara! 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 Köszönöm a követést, Capybara! Szia Capybara! Ez nem tudom, jó, de mindegy. Van egy ilyen zene, hogy Capybara! Ja. Aha, értem. Capybara! Amúgy ez úgy hangzott, mint a izé, a People can go for find me. Everybody just come beside me. Készíts 3 egyedi fotót,
Akadályozni kell a vadászatot felszülettel. El kell érni, hogy egy gyertyát elfújjon az a kis cigány. Gregory Roberts. Ja. És nem tudjuk kinek válaszol. Hát neked fog. Szerintem, Mivel fér. szerintem meg most neked fog. Látsz. Ettől féltem. Nem kártya. Milyen nehéz. Profi. Megítem. Profi. Profi szintű, de viszont a karácsonyi eventel. Ott a csont! Vaksi! Ó! Itt a csont! A szájba basz! Jó! Jó! Keci ilyen magad! Hát, Jó, tényleg hát ilyen van. honnan? Halljátok, srácok! Hát jó van, hát Halljátok, gyűjtsünk Gábornak szemüvegre pénzt, bazd meg! Ennyire vakon! Hát, geci! Amúgy nem tábla, nem tükör, nem... mi a fasz? akkor szerintem voodoo baba. Voodoo baba. Igen? Hol? Figyeljetek! Hol van? Hol? Mi? Hát Hol hol vagy? lenne a kék szobában, a szekrénybe, drága? Édes Istenem! Tier 3-as MF, azt hogy kell Jövök már. A Hol van Tier a butva? 3-as MF, ott van a szekrénybe, fogyatékos. Jó van, na! Istenem! Keci, te nem faszba fújjáztál volna még, boss meg. Fáradt vagyok, jó? Ja, most majdnem mondtam, hogy mit csináltál egész este. Igen. Igen, azt csináltam egész este. Fúj. Fúj. Jó, hogy szokatsz. Na! Nézzétek meg milyen. Tier 2-eset használom, mert Tier 3-as az egy fos. Én ezt nem szeretem. Miért? Hát de csak a csíkot kell ott nézni. Hát. Csíkot anyádnak a faszára húz rá a csíkot, jó? Én nem szeretem a Tier 3-asat. Az egy Úgy. fos. De akkor te mit szeret? Az egy Őszintén. fos. Hát téged nem, az is biztos. Hát kösz. Köszi. Ez ott szívelük. Megvan a szellemnek a helye? Ki? Mi? Megvan a szellemnek a helye? Seggedbe van. Akkor eddig mit csináltál? Most én kérdezem, mit csináltál egész nap? Én nem voltam Ik- itthon. Ja, jó. Csak össze-vissza víz. Stb. Hoztál amúgy hőmérőt? Használom Nem. egy hőmérőt. Jó. Jó. Kiállnál a pofámból. Igen. 7,5 fok. Az a baj, nincs felkapcsolva a gáz. Gáz. Nem a villany. Nincs villany. Ja, de. Az jó, magától csukódott be. Király. Mi? De ne kapcsolgatd már mindenhol föl. Akkor miért kapcsoltad föl? Mert mondjuk a melegedés miatt, te tickány. Ja. Akkor feltüzelt téged a szellemi. Ja, igen? Nem tudom, mi van velem ma. Be van bosszva. Az van. Ja. És ugye majd lemegyek a pincébe és le fog halni. És meg fog baszni. Igen. Nem, hogy kell egy kis idő. Ja. Hm? Ja. A ház felmelegedésére. Ja. Kapibára. Az elközöttem, de mindjárt megpróbálkoz felítezni, hogy hol van. Azt hittem már azt mondod, hogy nem találod, hogy mi volt az elátkozottál. Megtaláltam, le is fényképeztem meg a csontot is. Ja, azt is ordítva. Hát mert nem szóltam, mert szerintem csak rohantam előle, mint a nem tudom mi. Srácok, csak a kíváncsiságból, ha ti, mondjuk itt mondjuk az EMF mérő, így telibe elmentek, nem láttok egy szájba baszott csontot a lábadok alatt? Bazd meg! Hát végig ilyen fogyatékos mókus bazd meg, mint te.
Hú. Remélem lehától. Amúgy meg Noku szellem, ez egy gyenge szellem. Ez egy puki szellem. Milyen? Mondta Dreamwolf és meghalta. Jaj. De amúgy most hol vagy? Seggemben. De gyere már be, hát nem tudom, hogy hol van a szellem. Hát Seggemben van. jó. Köszi Kamimara a lájkot. 8,8. Hét egész. Egy kicsit nem melegedett fel ez a fosház. Jó, hogy egy ház, bazd meg. Igen. Én itt nem élnék. Miért? Mínusz 4,2. Itt lesz drága Gébor. Tessék, ezt vártam már. Úgy. Hopp, 5-ös MF, jó van. És nem fog írni. Mennyi a spirit ezek? Volt valami piros fény, aztán elmúlt. Az Redement. Redement. Fagyos. Nem beszél velem. Meg téged nem szeret. Te veled fog beszélni, mondom én. Hántól? Igen. Hát ha ki tudsz jönni, akkor mit rántolnod, de fogyatékot? Hát akkor miért csuktad be az ajtót? Hát Mert szeret, így szeretlek. Azt a kurva miatt laggoltad te. Istenem. Mondjátok meg, Gébor, hülye vagy hülye? Megvan a 3 kép. Király. Akkor ezzel a feszülettel, igen. El kell fúrni a gyertyát. Jó. Hozza be a gyertyát. Vagy várj, hozza. Ja, a kamerát hoztál be, jó. Ez Hántól? Tényleg? Nem tudok bejönni. A gyerekek. Na most tudok bejönni. Ez mind Gábornak a hibája. Mi? De mi most elkapott? Nem. Azt hittem. Ja, menjek ki. Nem fog beszélni. Mert nem se dumál. 3-as elmef. Ja, várjál, felveszem a... Hát ha elfújja a gyertyát. Capybara. Ötös elmef. Tűzzel ott van, jó? De most miért Fölvettem. piszkáltad a kamerát? Csak fölvettem az izét. Gyertyát meg a... Egybe vele a kamerát is. Nem vetted fel a kulcsot. Nem tudod elzárni. Istenem. Hát Istenem. Hol van itt a kulcs már? Még mindig az ajtóba. Jó. Istenem. Faszom. Egy szellemgöm se tudsz. Akkor mi a... Megpróbálom, mert... Akkor ultra lesz. De viszont akkor valami nem jó. Persze, hogy nem jó semmi, mert már megint elkapott. Jaj, Gábor. Mi lesz ilyen balfasz? Nem tudom már. Megvan a 3 feladat. Ott az új leon. Köszönöm szépen. Újra nyomok. Jó. Ultra ibolyan, mert szinte gin.
Köszönöm Gin. szépen. Igen. Miért? Mi volt a harmadik? De jó, hogy figyelsz! -4 fok, ugye Ja, neked az még jó, mindig nem jó. fagy... Ugye Gábornak az még mindig nem fagyos, ugye? Jó Istenem. Srácok. Segítsetek, help me. Help me. Please. Jelöltem a Gin. És ilyenkor mondom azt, hogy Mondd ki most már. Hello, Fogyi-mogyi. Hello, Egy nyuszi Fogyi-mogyi. vagyok, igen. hello, fogyi. Igen. Ó, bazd meg. És hol látjuk ezeket a faszom pontokat egyébként? Ja. Itt. 75 pont van nekem. Mennyi van neked? 75. Kap be. 61. 67, bocs. Aha. Ki a faszom Az- szerzett 56.401 pontot, de bazd meg. Nincsen Ez a rev. élete. Hát ez a nev. A rev geci. Várjál, megnézzem, nekem még mennyi kell a... Hello, Hát fogyi. már nem sokan a pénzhez nekem. Várjál. És akkor ilyenkor mondom, hogy Hello, Fogyi-mogyi. hello, fogyi. Már. Na, választok egy pályát, aztán Nekem a járulj hozzá az eseményhez, az már megvan. nekem még nincs. De kétszer van. Mi? A napiba is, meg a hetibe is ugyanaz van. Csak az egyikbe Heti feladat. 300 kell, a másikban meg 75. Akkor még az nincs. Én mindjárt megnézem. Évás volt Fokócska. Nem. Fogócska. Ja, heti kihívás, izé. Ja, vannak a profi. Ja, iskolában. Igen, Bazd meg elmondja, egyébként nem sok kell az izéhez. mi ő? Ez a fedez fel egy teljesítsd a összes eredményt. Ez a szőke könyv, teljesítményvadász. Várjál, Nem tudom, de viszont... Szóval- Mi? megnézem már én is, hogy Hát nekem 54, 54/44. nekem 45/54. Hello, fogyi-mogyi. Nézd. Eseménytábla. Nekem közös célokban megvan 2. Várjál csak. Miből? Várjál. Akkor már tudok izét? Változtatni. Ez a... Nekem is megvan. Jaj, ez nem nekem írtottak. De viszont most menjünk már valami más, mert nem akarok most karácsonyi eventezni, mert idegesít. Jó. Idegesít a karácsonyi event. Menjünk akkor egyet kaját. Kedvenc pályámra. Kérném egy szemeljelmene. Esküszöm, Na. el kéne menjek Júpurtél. Menj nyugodtan, én addig rakok a tűzre itt Jó, fent. akkor addig Gábor addig fazafóbiázik, addig kitalálja a szellemet. Ugye jó? Ja. Jó. Ugye jövök, srácok. Ja. Jó, fogyi-mogyi. Jó ez a... We've arrived. Check this. The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation. Na. Na, itt vagyok, srácok. Ott az a szalmat, igen. Ja.
Mi a helyzet, srácok itt a cseten? Sziasztok! Hopp. És jó lenne. Jó. Na, itt vagyok, srácok. Visszatértem. Oké. Na. Van Spirit és Dots eddig. Jó sokáig jutottam. Igen. Végül nem joghurt lett, hanem áfonya. Na mi történt? Hm? Na hogy nem joghurt? Már nincs itthon joghurt. Ja, szegény. Hozzá a szellemet. A gyertyát viszem be. Meg foglak várni, Gábor. Miért? Már meg foglak folytani. Miért? Mert. De mondd meg, hogy mi? Mi Nagyon rosszat mit csinál? kérdezni. Ja. Ment a kamerát is hozom Igen, majd be. Dominika, jó dolog a szellem nevét mondogatni, mert akkor jól meghalsz tőle. Elátkozottál? Azokat még nem találtam, de mindjárt. Mm. Megmutatom a helyét, hogy hol van itt. Mindjárt. Nézd meg a kamerája. Aj. Ó, tényleg a másik ezért mikor kezded majd? És hántod? Nem, csak jelen. Nem, csak jelenés volt. És ilyenkor vittes ki a fotógépet. Ja. De szép baltás köcsög. Jó, majdnem. Nincs UV. Jó. Hmm. Már csak egy kéne. Ja, várjál, hozom a kamerát is. Ja, hagyj Modri. Ja. Hát ha találok szellemgömböt, és akkor megvan a szellem. Csim, az elátkozott tárgyakat még azóta sem néztem utána, hogy a banyámban vannak. Mindjárt megnézem. Na, mindjárt megnézem, ki vagyok, mindjárt jön. Ja. Kialtabbalok a játékból. Ennyire félsz? Hm? Ennyire félsz? Vagy mi? Hol? Hát, hogy megint lehántol, vagy nem tudom, mert... Mindegy. Mindegy, nem szólok sem. Mi az? Nels Dinner, ugye? Aha, Dinner, Fazmikor, nem semmi. akkor is tartom.
csontot, azt... Na. Akkor. Konyhába kell lenni a majom masnak. Miért dobog ennyire a karaktere? Meg kéne nézni ezt a skin kreátort. Elvileg itt kéne lenni a Monkey Paw-nak, de viszont a Monkey Paw nincs itt. Ja, de megijedtem. Hát, nem tudom, hogy... Akkor én sem tudom, hogy mi lehet. Zárkozottál egy... Tarotkártya. Hol? Gyere. Hol vagy? Hopp. Ott van a fődöm. Ja. Csak a csont kellene. Hú, de lagbolsz. Hát tudom. Te kivett... Jézus. Isten. Semmi? Bajod van? Semmi? Csak már üres a pénztárgép is van, nézzet, hogy van-e benne money. Há, Ilyet. beszóltál? Igen. Közel. Oh. Hol van? Akkor csak jelenés. A faszt jelenés, ez nem jelenés. Nem tudom kinyitni az ajtót. Nyugi. Ez a valahogy. Van-e fagy? Nincs. Jó. Nincs még fagy. Megnézem, van-e Ó, szellengem. de jó. Ez Mondjad. szuper. Ott adott. Szellengömböt nem látok. Most megtanítni. Tegye fel a kezét, aki szereti az áfonyát. Megvan a szellemről a kép? Hát nem csodálom, hogy hánta. Szeret engem. Na gyere. Gyere, Paz. Gyere. Itt vagyok, gyere. Lágd meg a kurva pofádat. Ez jön, ez jön. Olyan vége a hántnak. Jó. De én mit csinálok, hogy nincs szellemgömb, nincs ultraibolya, MF vagy szellem írás. Még, megint De- is. Várjál, lehet, hogy itt a üzletben, nem tudom. Viszont vigyázz, már megint 10-es. Jó, Istenem, bassz meg. Hát mit vártál? Hát 23%-on Nagyon gyors ez, baszki. Verjem szét azt a baltát a fején, bassz meg. Meghaltál? Meg. Szóval egy idő probléma van, hogy a kamerának az állványa valamiért nagyon szar. Gébor, Gébor, Gébor. Többet halok, bassz meg, mint mint túlélők. Egy valamit megpróbálhatok, rosszra, hogy meghalok, mert ez bejut.
Hátulról kéne vennem. Megyek hátulról. Megyek hátulról megbukni a szememet. Jó. Sajtos buk. De várjál, itt valami nem jó. Mi? Hát a szellem dug meg téged hátulról, nem? Most. Nem eldobta a könyvet, akkor elmeffet lesz. Jó. Aj. Bocsi, csak azt mondom, csak ki. Bocsi, amit tényleg. Anyád. Kettes az activity. Ó, de szétdobsz. The tower. The sun. Viszont az elmeffetet bejelezném. Várjál, de a lidérc az nem a... Akkor viszont nem elmeffet lesz, akkor fagyos lesz. Viszont akkor valami nem jó. Várjál, mi volt? Dodge volt eddig, meg Spirit. The Hermit, vagy The Fool. De várjál, izébe írt, vagy nem írt? De ahogy írt, eldobta. Ja, jó. Tower. Hát, ha kihúzom. The Tower. The Devil. Devil. Szívesen! The High Princess. Ja? Ó, Feltámadtál. köszönöm. Köszönöm szépen. Drága Wolfi, köszönöm szépen. Szívi. Kettő. Nem is velem egy izé lampa. De te érsz, vagy? És ilyenkor nem áll. Aha, ki tudom használni a bugot. Jaj. Hogy? Hogy tudok kihasználni? Ez miért jön ki? Hagyjatok már még ki. Hát úgy, hogy megnyomom a izét, és akkor kifagy a izé. Kifagy a játék. Anton! Szia, Mateo! Hol van? Ajtót. És megint elkapott. Geci! Gábor, bazd meg! De Köszi, Mateo, a szívlelést. Köszi. De nem Daugen, az biztos. Biztos. 100. Szóval, mi a faszom ez? Mert nincs szellemírás. Nincs szellemgömb. Nincs fagy. Nincs ultra. Köszi, Tobi, a szívlelést. Kap be. Ja. Nincs fagy. Nincs ultra ibolya. Nincs EMF. Akkor mi a faszom ez? Mi a kurva anyám ez akkor? Hát ha egyet lehetne tippelni, akkor szerintem az a Deugen. Hát de akkor már megült volna. Engem. Vagy Phantom, vagy Lidész, vagy Jókány. Én jelölöm a Phantom. A lidert az azért nem lehet, mert az a show miatt. Én jelölök egy Ez a, jókat. Mateo, ez a Nels Dinner, ez az új pálya. Igen, ez egy faszpálya, ez undorító. Igen. Ami nem undorító, csak bugos. A faszom. Igen. Igen. Mi történt? Jókály, mondtam. I've got some jobs ready for you. Megjelöltem a izét. Köszönöm. A Lidércet, vagy mit. Srácok, Szoszi van a bablövesben. Igen.
Kikresseltél? Nem. Ja? Ja, Kiléptem. azt hittem. Ja? De mi? Bejöttem a kocsiba, azt elindítottam. Ja... Te döglött hulla. Én Hol azt volt? mondom, legyen most a kicsi. Hol volt a csont? Storage. Sunny Meadow. Jaj. Jó. De ez a kicsi nyugi, nem a nagy. Gondoltam. Én is kíváncsi voltam, hát amikor lesz új pálya. Hát most volt új pálya. Igen. Most jött ki az éve. Jó. De most majd arra leszek kíváncsi, mikor lesz az, amikor változtathatod a Azt karaktert. megnézhettük volna, Mit? hogy kijött esetleg. Karaktereknek a izéje? Hát arról lehet, hogy lesz van ilyen információ, vagy nem tudom. Mindjárt betöltsük, olyan gyors a gépem, hogy We've arrived. Check the equipment and get set up before invest. No report this time. Be careful. Going in blind. ja, ez befelé annyinak, jó. Jó napot kívánok! Ja, nincs lámpa. Nincs lámpa. És ez baj. Lehet, hogy lent van, nem tudom. Nem lent lesz, az biztos. Jó, oké. Elátkozott tárgy, szokásos helyén. Azt Maja mondjuk, nincs. Maja, hogy fotózzam le. Mielőtt használnád. Mi a faszért használnám? Hát képes vagy rá. Kinézem belőle. Hol lettél? Nem tudom, hogy... Hol vagy? Kiszagasztozok, de viszket a szemem. Norbi, köszönöm a követést. Üdvözöllek a falkatagok között. Le. Nem tudok beszélni. Mit röhögsz? Fogyatékos. Fogyatékos. Köszönöm a lájkokat, srácok. Gábor egy cigány, úgyhogy ne lájkoljátok. Ja, mi? Mi? Persze. Ő egy... Vagy. Mi? Hello, Fogyi-mogyi. Van nálad amúgy hőmérő? Van nálad amúgy hőmérő. Ja. Hát akkor azt használd már, légy szíves, akkor ne ezt a hülye EMF-et vagy. Ja? Ez a kedvenc helyem. Nézd, ide foglak bezárni. Jó, Oda. bemegyek. Menjél. Be tudok menni? Várjál. Ja, nem. Jó. Persze, csuktam, nem lényeg. Persze. Az van az, amíg be is záródik. Köszönöm, Be is köszönöm szólsz. Tobi a megosztást. Köszi szépen. Hello, Fogyi. Igen. Fogyi. Én vagyok Fogyi. Amúgy az a spongyaból szokta énekelni, hogy én vagyok Fogyi. Te vagy egy Fogyi. Megint nem láttad a csontot? Nem. Jó. Jó, megvan, lefényképeztem. Föl is vettem. Te Jó. is légy Gogyi-mogyi. Fogyi, hol van a szellem?
Seggembe. Jó. Szia Gábor! De miért csak... Hadd jöjjek már ki. Hopp, itt lesz. Itt. 2 fok. 4 fok. 3. Álmos elmef, jó. Jó beszélgetést. Jó, kösz. Jó sütögetést a buciban. Ja, Te is légy Nem beszél. gogyi-mogyi. Mindenki gogyi-mogyi. Gogyi vagy, hey! nem beszél velem, bejöhetsz. Cigány vagy azért. Kösz. Ki vagy te pihenve? Nagyon talán. Bajod van vele? Ne. Akkor baszd meg. Igen. Nem, élvezem az új billentyűzetemet. Ja. Úristen, nézzetek, valami új billentyűzetem van. És mondjátok meg, hogy Gábor nevet cigány. Likus, igen. És mi kell? Ott a doc. Ja, hangrögzítő kell. Hangrögzítő. Két hangot kell? Ja, 2 hang kell. 2 hang hű. Nincs ultrai baja. Jó, Már belelépett a showba, de nincs ultri. jó. Anyád! Na, jó vagy. Rossz irányba jövök, nem tudom. Igen, rossz irányba mész. Itt vagyok, jó. Anyád! Szia Rózsa! Rózsa az egyház nevében. Azt a kurva. Ez egy hang volt. Milyen hang? Nem látok semmit. Unatezva. Elbasztad. Tudom, mit csinál. Nem, semmi. Ay. Van valami. Mi? Szebb a hangot. Hol van? Én csak annyit mondok erre, hogy Baszd meg! rohagy. Az. Ötös MF volt, ha jól láttam. Igen. Szerintem, de nem vagyok biztos benne. Eddig nincs semmi.
Thank you very much. És édes Istenem, hát Megint meghaltál? megint elkapott. Geci. Na jó. Srácok, Jurej. Back. There's some jobs ready for you. Legyen Jurej. Na van srácok, szerintem ezt hagyjuk abba, mert most ez neked nagyon nem megy. igen. Nem megy nekünk. Hogyha köszönöm, hogy itt voltatok, srácok. Úgy nem lehet baszhatni még a karaktert. És akkor januárban érkezem az Outlast streammel. De Köszönöm, hogy itt milyen volt. beállott szemed van? Ugye? Igen. Na jó, Hát, hogyha srácok. köszi, srácok, hogy itt voltatok, és boldog karácsony, boldog új évet, Merry nem Sister. találkoznánk. És köszi a lájkokat és az ajándékokat is. Hogy- Na jó, Igen. srácok. Sziasztok! Akkor mi... Sziasztok. Akkor mi még találkozunk, srácok, a következő streamben, ami valószínűleg RP stream lesz. Ugyanúgy majd YouTube-on megtaláljátok, igazából. Majd akkor Cassidy-nek folytatjuk az életét és megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Úgyhogy itt volt velem a Gábor, ha már nem így köszöntel a kis cigány. Igen, sziasztok! Dreamwolf nézői. Itt volt velem Gábor, egy jót fazonfogjasztunk, Welcome back. és Gábor még mindig egy Hello, Fudimodi. fogyimogyi. Nyuszi. Igen. Hello, hello, hello. És reménykedjük benne, srácok, hogy Hello, Fudimodi. ezt inkább nem mondom így, hogy, Mondjad. Mondjuk nyugodtan. hogy Axel is visszatér. Axel. Axel, igen. Axel és Emma. Úgyhogy srácok, köszönöm, hogy itt voltatok, majd egy kicsit később találkozom még egy RP streamben. Most jelenleg majd felmegyek Eclipse-le egy kicsit játszani. Utána pedig majd GMR-re fogok fölmenni, valószínűleg majd a vizsgát megtenni. Megnézzük, hogy sikerül-e. Köszönöm, hogy itt voltatok, srácok, köszönöm a két új nézőnek, üdvözlöm őket a falkatagok között. Illetve köszönöm szépen, srácok, a 195 lájkot, puszilok mindenkit. Addig is majd még találkozunk. Pa-pa! Papa.